Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Üdvözlök mindenkit, ez a Digit Podcast soron következő része. Mai vendégeink a Delta Systems-ről érkeztek. Kovács László üzemeltetés szolgáltatási vezető, és Tóth István László rendszerintegrációs és IT szolgáltatási igazgató. Köszöntelek benneteket. Hogy látjátok a piac változásait? Mi az, ami leginkább jelentős probléma, vagy mi az, amivel a legtöbbet keresnek meg mostanában benneteket? Most egy sláger téma a NIS 2, mellette már megjelenik a DORA is, meg az egyéb szabályozások, amivel most amiket nagyon sokat megkeresnek, hogy úristen, elkéstünk, elaludtunk rajta, mit lehet csinálni, hogy még időben legyünk. Ugye itt a Delta igyekezett, mikor megjelent a NIS 2 szabályozásnak a tervezete, már akkor fölkészülni, mind szolgáltatási elemekkel, mind pedig portfólió elemekkel arra, hogy az ügyfeleknek az igényét le tudjuk fedni. Ez, amit most mi látunk benne, hogy hiába van meg a szabályozás, nagyon sokan bejelentették magukat az STFH-hoz, annak ellenére mindig azt látjuk, hogy mindenki megpróbált ezt kikerülni. Hát ugye volt itt az STFH-tól is volt vendégünk, képzeljétek el, és ugye már akkor lehetett tudni, hogy több mint 3000 cég az, aki ebbe a lajstromba belekerült, de hogy látjátok, hogy mennyire aktívak, vagy mennyire pingetitek meg ti őket, hogy legyenek aktívak? Úgy érzem, ez változó, ez tényleg ügyfél válogatja, de számomra nem is az igazán vicces aspektus ennek az egésznek, hogy meg kell felelnünk az elvárásoknak, meg kell felelnünk a szabályozásoknak, ugye törvény ide, törvény oda, stb., hanem az, hogy hányan döbbennek rá, hogy valójában tényleg nagyon lyukas rendszeren dolgoznak, nagyon lyukas módon működnek, és nagyon érdekes, amikor valaki rádöbben arra, hogy eddig idézőjelben tűzfal nélkül interneteztem, tehát hogy milyen sok veszélynek van kitéve valójában, illetve nagyon nehéz sokszor felmérni, hogy egy alapvetően nem feltétlenül túl digitalizált cégnél hogyan tudjuk, vagy tudnánk ugye a megfelelést biztosítani sokféle szabályozásnak. Ez egy érdekes aspektus. Ezen kívül én azt gondolom, hogy tényleg nagyon vegyes. Nagyon sokan keresik a lehetőséget, de ugye a piacot azért el is árasztották a tanácsadók alapvetően, akik levadásszák azokat, akik még adott esetben nincsenek a helyzet magaslatán. És találkoztatok már olyannal, akik az úgynevezett tanácsadók vadásztak le, és rendet kellett utánuk rakni? Igen, bár ilyet nem mondunk másokra, jelen pillanatban is dolgozunk azért nagyon sok ilyenen, hogy elindult a szabályozás, elkezdte a kolléga a feladatát csinálni, aztán amikor elkezdett élesen, hogy ez mégis meg lesz tartva, és nem csak ilyen lufi, akkor egyszerűen lelépett, és akkor megkerestek minket cégek, és ez a KKV-tól kezdve egészen a magasabb létszámmal rendelkező, és árbevétellel rendelkező cégekig, hogy hát őket most itt hagyták, most mit tudnak csinálni? És akkor megkezdtük, hogy mi az, amit eddig csináltak, és volt olyan, hogy láttuk, hogy még rá volt nyomtatva az IBS-re az is, hogy minta, mert valahonnan letöltötte a kolléga, és akkor megpróbált azt eladni, mint IT biztonsági szabályzat egy cégnek. Tehát ilyen egészen attól kezdve, hogy valaki 100 000 forintért akart venni komplett NIS 2 csomagot, hogy ő azzal mindennek megfelel, találkoztunk azzal is, igen, ami sajnos el lett víve rossz irányba, és ez az a baj, hogy ez már a mi megítélésünket is, tehát akik a security-ban dolgoznak, és a tanácsadók megítélését is egy kicsit csorbítja, mert ilyenkor már elgondolkodik rajta az ember, hogy na, akkor ez most mit szeretne velem csinálni. Ez is csak elnavigál valameddig, és itt fog hagyni, vagy végig is tudja vinni. Ez a bizalmatlanság, ez általános lett az elmúlt időszakban? Nem is azt mondanám, hogy általános, inkább én azt látom, hogy amit István is mondott, hogy hirtelen megjelent rengeteg sok tanácsadó, meg NIS 2 szakértő, meg mindenki már témának a szakértője lett tényleg. Ezek elvitték szerintem egy rossz irányba ezt. Tehát nem biztos, hogy a megfelelő szakembereket találta meg mindig az érintett cég. Az emberek szívesen fordulnak egyébként olyan partnerhez, akit már ismernek, akikben megbíznak, akikről tudják, hogy dolgoznak, akikről tudják, hogy mit tudnak igazából, hogy mi van ott a kalap alatt.
De akinél ez nincs meg, nagyon könnyű tévútakra kerülni, és igen, ez jelentné a problémát. Én azt gondolom egyébként, hogy azért van elég sok nagy név a piacon. Tényleg jól ismert rendszerintegrátorok, bejáratott különböző security cégek, tanácsadó cégek, és ezek azért szerencsére mondjuk úgy, hogy inkább keltik jó hírét a szakmának, mint ugye mondjuk ugye a többiek. Muszáj volt valahonnan megközelítenünk ezt, hogy szolgáltatás, meg security. Ugye itt korábban mindenki, még mielőtt ez a NIS 2-es őrület megérkezett, ISO alapon a 27 000-es szabványcsaládra kezdte el felkészíteni a 27 000-es szabványcsaládra kezdte el felkészíteni a vállalatát. Hogy látjátok tehát ezt a szolgáltatást? Én szeretném, hogyha egy picit beszélnétek arról, hogy a Delta, mint rendszerintegrátor, ezt az IT szolgáltatást és a security-t ezt hogyan kezdte el és mikortól ötvözni. Milyen jellemző lépések vannak ahhoz, hogy el tudjatok jutni te? Most mondok egy példát, ami közös, hogy adatvagyon felmérés, vagy kockázati leltár elkészítése. Ugye ezek mind olyan dolgok, amik a security-ben is benne vannak, de ahhoz, hogy át tudjunk venni egy szolgáltatás katalógussal, szükségesek. Meséljetek egy kicsit arról, hogy a Delta miben más, vagy hogyan ad hozzáadott értéket. Ja, azért én alapvetően a rendszerintegráció oldalról jövök, illetve az IT szolgáltatásokat. Én úgy szemlélem, hogy először is nézzük már meg, mi az, hogy szolgáltatás. A szolgáltatás mindig ugye valamilyen SLA, valamilyen feladat, a feladatra ugye egy megoldásra SLA, és erre pedig egy erős kontroll. És ugye, ha már szóba került az ISO, ugye itt az ISO 27001, illetve 27002, ugye az információbiztonság is ugye annak a kontroll része, ugye ez egyre hangsúlyosabbá vált az elmúlt évtizedben, elmúlt mondjuk 5-6 évben főként, és azt gondolom, hogy nagyon sok jó szolgáltatás építhető erre a mondjuk úgy platformra, tehát szerintem a Deltában próbálunk annak megfelelni, hogy a lehető legfelkészültebbek, legnapra készebbek legyünk, és alapvetően ugye nem csak egy iparágban, hanem minél szerteágazóban. Iszonyúan szerteágazó az ügyfeleinknek a tevékenysége, és így pont tök nehéz egyébként összerakni azt, hogy kinek, milyen aspektusból, hogyan tesszük mérhetővé, hogyan fogjuk ugye integrálni a napi működésébe ezeket a folyamatokat, de ugyanakkor egy tök jó kihívás szakmailag. Ugye itt beszélhetünk ipari, tehát mondjuk OT ügyfelekről, beszélhetünk pénzügyi ügyfelekről, beszélhetünk akár felsőoktatási intézményekről, beszélhetünk gyakorlatilag az államigazgatásban nagyon sok állami cégről, hogy tényleg olyan szerteágazó tevékenységkört folytatnak, hogy nehéz mindenre ugyanazt a lepedőt ráhúzni. De ugye nekünk pont ez a dolgunk, hogy megtegyük, hogy a differenciális szakmai alapon ugye elvégezzük. Mennyire nehéz megtalálni azokat a mérőszámokat, hogy lehet azonosítani a szervezettel azokat a mérőszámokat, ami ehhez az ISO felkészítéshez is szükséges? Igazán, de én egy szerencsés helyzetben vagyok, mert a Delta viszonylag, nem is viszonylag, mert kimondhatom büszkén, hogy rengeteg cégnek üzemeltetünk, ugye itt 50 pluszt kell elképzelni, és ebből nagyon sokan érintettek ISO szabványba, és nem csak a 27001-ben, 27002-ben, amit István mondott, hanem más területeken is, és abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy amit Istvánék megtalálnak, kitalálnak, hogy architekturálisan is integrálnak, azokat én át tudom venni üzemeltetésre. És ugye, amit mondtam, hogy mindennek az elengedhetetlen rész a tanácsadó csapat, ugye itt az ISO-nál is van egy belső audit, külső auditor felkészítő csapat, és az a jó, hogy amit ők kitalálnak, hogy nem is kitalálnak, hanem a szabályozás előírja mondjuk egy 3 betűs csúnyaság, a multifaktor autentikáció, vagy beszéljünk az adatszivárgás elleni, teljesen mindegy, ahhoz mi kapunk egy szabad kezet, amit megvalósíthatunk, és azt dokumentálhatjuk, betartathatjuk, és ez egy nagyon-nagyon, hogy mondjam neked, jó dolog, mert rengeteg olyan pont van, ahol mindazt a lehetőséget, amit az IT security biztosít, és ami régen is megvolt, csak amit mondtam nektek a NIS 2 miatt lett ez most így egy fölhájpolva, ami régen is már kellett volna, meg lehetett volna, azokat most elővettük megint, és azokat most egyre jobban bevezetik az emberek. Ugyanúgy ez megtalálható az ISO-nál is, mint a NIS 2-nél is. Nem véletlenül próbálom feszegetni ezt a kérdést, mert azt gondolom, hogy itt a hallgatóknak próbálunk olyan információkat átadni, hogy
attól még, hogy ráhúztunk valamilyen címkét, és úgy hívjuk, hogy NIS 2, az nem különbözik bizonyos értelemben a Dorától és az ISO-tól sem. Igen. Tehát, hogy ezt próbálom Vannak átfedések mindenféleképpen, és hogyha belegondoltok, az egész szabályozás nem most kezdődött, 2016-ban kezdődött, csak akkor nem volt neki ilyen, hogy mondják neki, nem volt rendeletbe szabályozva. Aha. És eddig is az lett volna jó, hogyha életciklust követtünk volna, hogyha a szoftvereknek a támogatottságát figyeltük volna, hogyha esetleg befoltoztuk volna azokat a kis lukakat, amiket most kezdünk el kapkodva csinálni, akkor sokkal előrébb lennénk, és nem lenne ennyire megterhelő mondjuk ez az egész. Ugye nagyon nehéz, de erről mi a véleményed? Lehetne itt darálni a számokat, ugye a 27-7-17, vagy a 27-17-18, ugye a fejős dolgok kapcsán. 14 000-től nyomhatok. Vagy a 27.005, ugye a kockázat, a 22.301, a BCM, a 62.443, ugye a... Ezeket ki fogjuk kérdezni. Gyártási közlek, stb. Nem is ez a lényeg, hanem ne vesszünk el a számok bűvöletében. Az az igazság, hogy mi is törekszünk arra, hogy a Deltán belül is, meg az ügyfeleknél is alapvetően próbáljuk integráltan kezelni ezeket. Tehát kérdeztél a mérőszámokról, stb. Alapvetően ugye itt a mérőszámok és a kockázati térképek legyenek egységesek, és inkább ugye az egy rendszer, több szabvány megközelítést próbáljuk elvinni mindenkihez. Ezt egy picit fel is kikérlek, hogy mit értesz ez alatt. Mit értek ez alatt? Alapvetően ugye inkább azt, hogy ne próbáljunk minden előírásnak, minden szabványnak, minden kis aspektusának az adott szabványnak úgy megfelelni, hogy arra külön fejlesztünk bármit is, hanem próbáljuk egy egységes architektúraként megközelíteni az egészet. Tehát ha azt mondom, hogy információbiztonság, akkor eleve gondoljam át azt, hogy milyen van az ügyfélnek, vagy mi van nekem, és hogyan tudom ezt a lehető legegyszerűbb megközelítéssel egy rendszerbe, vagy minél kevesebb rendszerbe integrálni, amire aztán rá tudok húzni egy egységes üzemeltetést, gyakorlatilag költséghatékonyan tudom, akár hosszú távon is, ha kell bővíteni, fenntartani, tehát inkább ezt. Illetve ugye érdemes megvizsgálni a szomszédos területeket. Tehát, hogy például egy épület beléptetése, és mondjuk egy multifaktoros autentikáció bevezetése egy adott cégnél, hogy néz ki, hol függ össze. Tehát, hogy tudok-e például olyan rendszert építeni, hogy alapvetően ugye a fizikai biztonságot összekössem az IT biztonsággal. És hát persze manapság vannak ilyen megoldások, és tudunk ilyen rendszereket építeni, integrálni, csak így értem ezt, hogyha lehet, akkor próbáljuk meg minél kevesebb egymástól függetlenül működő platformon egy közös kockázatelemzéssel, és minél szűkebben megalkotott, közös, de tényleg informatív mérőszámokkal, SLA-val megközelíteni adott esetben ugye a rendszerek kiépítését, illetve a szabályoknak való megfelelést. Maga a szabályozáshoz tartozó környezetnél rendkívül sok olyan GRC szoftver van a piacon, amit lehet használni kockázatkezeléshez. Nálatok van-e olyan preferált, amivel ti, mint Delta, szolgáltatást nyújtatok? Akár egy NIS 2 felmérés megelőző részeként is. Ugye, ami nagyon-nagyon lényeges, hogy nálunk megvannak azok az eszközök, amivel mi tudunk ilyen előzetes felméréseket nyújtani. Ez itt a reklám helye, vannak is ilyen szolgáltatásaink 4 darab, amit kijelöltünk, amit az ügyfeleink, vagy azok az ügyfelek, akik megkeresnek minket, ingyenesen kapnak egy felmérést, amit ki tudunk értékelni, meg tudják nézni azt, hogy ez tényleg az ő szervezetüknél az eredményes volt-e, mi ezt ki tudjuk neki értékelni, és nagyon sokszor fordult elő az, hogy csináltunk egy felmérést, egy fejlesztő cégnél, aki azt mondta, hogy náluk aztán minden rendben van, minden jó, odaadtuk az eredményt, leültünk beszélgetni, és akkor mondták, hogy hát erre nem gondoltunk, ezt meg kellett volna ellenőrizni, és úgy derültek ki problémák, amik alapján aztán el tudtunk kezdeni dolgozni. Ugye ez nagyon-nagyon fontos az is, hogy ki milyen besorolást kap, mert ugye azt tudjuk, hogy van az alap, a jelentős és a magas besorolás. Én azt látom, hogy most majdnem mindenki alap lett, de ugye majd, amikor 2 év múlva ezt újra kell csinálni ezeket az auditokat, mert ugye 2 év múlva lesz a következő ilyen audit, akkor valószínűleg másik besorolás lesz, másik megoldásokat kell csinálni. Én inkább ezt a megközelítést használom, észszerű, logikus, és utána már tök mindegy, hogy milyen szoftverrel fogok mit megtámogatni és hogyan, csak ragaszkodjak ahhoz, hogy
korrekt módon dokumentáljam, korrekt módon következetesen tegyem meg a lépéseit az üzemeltetésnek, illetve ugye az informatikai rendszereknek a fejlesztését illetően. Itt az irányítási rendszereket próbálom egy picit körbelülni, hogy egyrészt hogy lehet hozzátok eljutni, hogyha eljutnak, akkor milyen szolgáltatásokat fogtok nyújtani, mi az, amivel a felmérést meg tudjátok valósítani, meddig kíséritek el. Maga a szolgáltatás alapja az úgy kezdődik, hogy csinálunk egy ilyen előzetes felmérést, egy ilyen gap-elemzést hívjuk ennek, amiből tudjuk azonosítani, hogy mik azok a pontok, ahol adott ügyfélnek hiányosságai vannak. Tehát a hiányosságokat, amikor föltártuk, akkor összeszoktunk állítani egy cselekvési tervet, és az nem azt jelenti, ez a cselekvési terv, hogy mi elmondjuk, hogy figyelj, írják 2x-et ide, hanem leírjuk azt, hogy hol van szükség szabályozásra, hol van szükség technikai megoldásra. Ugye, ha ezek megvannak, akkor utána ezeket még jobban ki tudjuk bontani, és akkor már elkezdjük az érdemi munka, hogy a tanácsadókat megkérjük, kezdjék összerakni a szabályozásokat, kidolgozni azokat, amik esetleg hiányoznak. Nagyon-nagyon sok olyan szabályozás van, amit egy Excel táblával le lehet követni, de ugye mivel nem gondolsz rá, így nem foglalkozol vele. Utána jönnek azok a termékek, azok az integrációs termékek, például amit beszélgettünk, multifaktor autentikáció, sérülékenységvizsgálat, VPN-es azonosítás, a különböző hitelesítések, amiket ugyancsak oda tudunk adni, hogy na, mi mit javaslunk bevezetésre. De ott se terméket mondjuk, csak mondjuk azt, hogy mi az, amit kell. Tehát neked szükséged van egy MFA-ra, utána jön a lényegi, mert ugye a Delta, ahogy mondtam nektek, fölkészült el az egészre, és nem csak úgy, hogy most csak az enterprise eszközöket áruljuk, vagy csak az olcsókat, vagy csak az izét, hanem különböző csomagokat raktunk össze, és különböző megoldásokat kerestünk, mert tisztában vagyunk azzal, hogy ez a szabályozás nem csak a nagyokat, hanem a KKV-t ugyanúgy fogja érinteni, meg ugyanúgy érinti is, mint ahogy már most van, és nem biztos, hogy mindenki mondjuk egy logellemzőre, egy SIEM-re megvenne egy XXX radar nevezetű eszközt, amivel ezt tudná szépen siemelni, lehet, hogy neki elég az, hát hogy van, aki megveszi quattrót venne, igen. Igen, van, aki megveszi az olcsóbbat. És az ugyanolyan jó lehet arra, hogy értesítsen minket, mutassa azt, hogy mi történik a rendszerünkben, mint hogyha a Mercedes veszed és a Ugye adát. azért feszegettem én ezeket a kérdéseket, mert legtöbbször ugye, a hallgatóink azok vezetők, és a vezetőknek láthatólag nem éri el az inger küszöbét ez a típusú kommunikáció, amit az IT próbál feléjük üzenetként közvetíteni, hogy figyeljetek, a legtöbb támadást a beszállítói értékláncon IT security problémákból kapjátok. Nem is tudtok róla. Nem tudjátok azonosítani, hogy mi történik, nem tudjátok azonosítani, hogy kivel történik. Azért teszek föl ilyen típusú kérdéseket, mert szeretném azt elérni, hogy valamilyen üzenetet is meg tudjunk fogalmazni így a hallgatóink felé, hogy mindegy, hogy NIS2 vagy dorakotelezett vagy-e, ha egyáltalán vagy-e, akkor is nézd meg a működésedhez az ISO-t, az ITIL-t, vagy amit akarsz. A józanész, az én azt gondolom, hogy ahhoz azt is kell tudni, hogy mit jelent a józanész. Ebben egy nagyon jó keretrendszer az ITIL. Tehát, hogy az informatikai üzemeltetés józanész tárát én ITIL-nek hívom. A másik, hogy szintén nincsenek tisztában, azt gondolom az én tapasztalatomból, és ezt szeretném, hogyha megerősítenétek, vagy nem, hogy az, hogy mérőszámok vannak a rendszerben, az nem mindig egyértelmű, triviális, és néha az a kérdés, hogy hogyan tudunk mérőszámokat betenni egy rendszerbe. Ehhez szükséges a kockázatkezelés. Annak a felmérése, ahonnan kijönnek. Mi a kockázat, igen. Igen. Ezért ebből a szempontból is meg tudnátok egy picit közelíteni, hogy amikor IT üzemeltetésről, amikor cybersecurity-ről beszélünk, milyen fontos dolgokat vegyenek esetleg figyelembe, amik jellemzően nálatok kibuktak, hogy de eddig nem tették. A jó rendszer az nem egy tucat, vagy akár több tucatnyi policy egy SharePoint-on. Ugye itt például a 27002-nek a kontrollmechanizmusa tök jól megmutatja, hogy nem az a kérdés igazából, hogy van-e szabály, hanem az, hogy alapvetően ugye az hatásos-e, az mérhető-e, van-e automatizálva, alapvetően követhető-e az, hogy mérhető-e, követhető-e az, hogy milyen hatással van ugye egy adott szervezet működésére, és egy vezetőnek ez lesz a fontos a nap végén. Tehát igen, a különféle incidenskezelés, kockázatkezelés, hol végezzük, mikor végezzük. A legnagyobb probléma az, hogy sokan úgy fogják fel, hogy bármilyen audit, az majd egy évben egyszer
Hát meg az, hogy az audit megvehető. Tehát egy Előtte kell rohanni, mert akkor Igen. kell megcsinálni. egy évben egyszer elegendő, de alapvetően nem. Tehát mondom, itt magának ugye a kontrollnak, a vezérlésnek az egy élő lélegző dolognak kell lennie, és ugye folyamatosan kell vele foglalkozni. És ha megvan a folyamatosság, tehát egy folyamatos, ciklikus odafigyelés, akkor előbb-utóbb ugye maga a biztonság, maga a kockázatkezelés, maga a kockázat minimalizálás ugye automatikussá válik. És ez húzza a többi hatásmechanizmust maga után. Ugye itt említetted például a beszállítói láncban a kockázatokat. Igen, ez is része a dolognak. Azokat is folyamatosan, ciklikusan kell vizsgálni, nem évente egyszer megnézni, hogy megfelelünk-e vagy sem. Ez egy nagyon fontos, és igazából ez egy hozzáállásbeli különbség, tehát ez nem egy nagy befektetés. Se munkában nem egy nagy befektetés senki részéről, sem pedig anyagilag nem egy nagy befektetés. Mind a kettő pont ugyanannyiba kerül, csak az egyik az egy folyamatos tudatosságot feltételez, a másik pedig ugye a papírnak való megfelelési kényszert. Alapvetően ennyi a különbség. Mi erre törekszünk amúgy, hogy ezt biztosítsuk, hogy meglegyen ez a folyamatosság, meglegyen az odafigyelés, és mondom, kontroll, visszamérhetőség, automatizálhatóság. Talán ezek a legfontosabb szavak. Tehát a beszállítói láncatra hoznék is egy sztorit. Mindenkinek megvolt az, amikor egy ilyen amerikai drón így eltűnt, és ugye ott is az volt, és iránok küldtek egy képet, hogy hello, nálunk van a drónotok. Úgyhogy, ha belegondolsz, az is azért volt, mert az alkatrész, amit használtak benne, a modult tudták bántani, és ugye az alapján tudták eltérteni, hogy átírták benne, hogy a haza az nem ott van, hanem egy másik koordinátán másik is. haza. Igen, és simán le tudták szállítani, tehát hogyha belegondolsz, akkor ilyenek vannak, igen. És ezért is van az, hogy nem elég, amit István is mondott, hogy nem elég csak egy szeletet látni az egészből, tehát hogyha neked van valamilyen, beszélgessünk erről a lámpáról, vagy bármilyen, ami most már okos otthon, vagy smart bármi. Ha van egy chiped, és abban van egy sérülékenység, abban van egy hiba, azt ugyanúgy ki tudják használni, és attól az egészet fogják bántani, tehát nem csak azt az egy részt. És ezért is fontos, hogy mondhatok, a beszállítói láncnak nem is a teljes szintű auditálása, de az, hogy lenyilatkoztatni, hogy igen, megtettük azokat, amivel meg tudunk felelni mind az ítélnek, meg tudunk felelni a különböző szabályozásoknak, és úgy tudjuk ezeket beépíteni a saját rendszerünkbe. Nem véletlenül kérdeztem ezt, tehát hogy magát ezt a kockázat alapú gondolkodásnak az átadását, evangelizációját is csináljátok-e? Igen, természetesen. Ugye mi alapból érintettek vagyunk a NIS 2-ben, mindazáltal, mert IT szolgáltatással foglalkozunk, mindazáltal olyan rendszereket üzemeltetünk, meg ugye értékesítünk is mind eszközöket, mind pedig szoftver megoldásokat. Ugye mi kiemelten érintettek vagyunk ebben. Nekünk is voltak olyanok, amikor elkezdtük az NIS 2-es gap is megcsinálni saját magunkra, és elkezdtük mi is felépíteni, hogy na, akkor mikre van szükségünk? Hát bizony elmondom nektek, hogy nálunk is volt olyan, hogy ez megvan, ezt vigyázunk is, de nem volt mondjuk rendszeresen, csak évente egyszer felügyelve, mint ahogy mondta István is, hogy nem elég csak az audit előtt megcsinálni, hanem nekünk is be kellett a üzemelnünk, hogy oké, akkor ezt most már rendszeresen kell csinálni, havi szinten egyeztetni kell, meg kell tenni az óvintézkedéseket. Nagyon sokan például ezt a tudatosítás, ezt a phishingezést, ezt azt se tudják, hogy mi az. Múltkor beszélgettem valakivel, leírtuk, hogy phishing, és akkor visszakérdezett, hogy az mit jelent, mi az halászat. Hát mondtuk, igen, csak máshogy. Igen, máshogy kell elképzelni, és ugye ezeket mind be kellett vezetni az életvitelbe. Mennyire nehéz ezt bevezetni az életvitelbe? Szerintem egyre könnyebb. Miután nagyon sokan segítettek nekünk úgy, hogy küldtek egy csomót, hogy szia, kattints a linkre, és akkor jelentkezz be, és onnantól kezdve szétküldték még 100 helyre, és szerintem könnyű. Igen, egyre könnyebb, mert ezek annyira a hétköznapok részeivé váltak, hogy már civilben is gyakorlatilag mindenki tudja, hogy jellemzően majdnem mindenki tudja, inkább így fogalmaznék, hogy mire szabad kattintani, és mire nem. Érdekes, hogy ezt mondjátok, mert én nem ezt tapasztalom. Én azt tapasztalom, hogy hiába ez a tudatosítás, akkor, amikor stressz helyzet van, amikor üvölt mellette a két gyerek, és másra koncentrál, akkor simán ráklikkel. Ez azért van, mert, és bocs, hogy ezt mondom, nem biztos, hogy jól kezeljük, vagy kezelik azok a cégek, ahol ilyen történik. De ugye, amit mondtam neked, hogy amíg évente egyszer csinálod, addig a szűrőhálón egy csomót megy, de hogyha te presszionálod, és ezt most jól értelemben értsétek a presszionálást, ha te két havonta vagy negyed évente küldesz ilyet a kollégáknak, és utána nézd rám,
120 kiló vagyok, én oda szoktam kopogni, hogy szia, el kell végezni egy tanfolyamot, ám, mert rákattintottál a linkre, egy idő után az a mechanizmus bennük lesz, hogy kapnak valamit, ami gyanús, és akkor jelzik, azonnal hívják a belső IT-t, szólnak nekünk, hogy kaptunk egy gyanús e-mailt, tudom, mi küldtük, vagy kaptunk egy gyanús e-mailt, megvizsgáltuk, nem volt gyanús. Tehát ezeket Szia, Laci, nem merünk rá kattintani, nehogy ide gyere. Igen, van ilyen is. Tehát igen. Minél, hogyha természetes feszültséget gerjesztesz ezzel kapcsolatban, az beindultál egy ilyen öngyígyító folyamatot. Tehát ha fog kapni, az egy szobában ültök 10, az egyik mindenki kap ilyet. Ha nincsenek bennük az a stressz, hogy akkor mindenki rá fog kattintani. És nálatok van ez a jó zsarú, rossz zsarú? Tehát amikor az ügyfelekhez mentek, akkor csak a Lacit ne kelljen hívni. Nem, Lacit imádják az ügyfelek, a kollégák igen. nevükben nem nyilatkozni. Ők utálnak, de nem vagy. Tudod, a jó rendszergazdát mindig utálják, mert túl sok szabályt szab. Egyébként nagyon érdekes, hogy nagy általánosságban inkább azt mondanám, hogy én sem architektként kezdtem a szakmát, tehát 30 évvel ezelőtt azért inkább még csak rendszergazdaként működtem, és nagyon sokszor tapasztaltam, hogy a felhasználókat meg kell tanítani olvasni. Uh-huh. Tehát amikor kapnak egy üzenetet, és úristen, nem tudok nyomtatni. Rögtön fölhívjuk az Istvánt, gyere már, nem tudok nyomtatni, vége a világnak, úristen, most mi lesz? Meghalt a gépem. És kifogyott a papír. Pontosan. Tehát, mit tudom én, toner kifogyott, papír kifogyott, tegyen be egy új lapot, stb. Ennyit kért, de megjelent egy felugró ablak, és ugye régebben a Windowsban volt az a kis piros X, az errort jelző kis piros karika, és gyakorlatilag ettől annyira megijedtek, hogy tényleg elfelejtettek olvasni. Nem annyira volt vidám, amikor fölhívtak hajnalba az egyik szállodában, hogy úristen, azonnal gyertek, segítsetek, ugye, mint ahogy István mondta, én is a Deltánál kezdtem, mint ebbe az üzemeltetői témába, és följön azonnal, gyere, nem érünk el semmit se. Mi történt? Enkriptáló támadás természetesen, ugye egy szállodának a komplet rendszere, nézzük vissza a kamerán, mi történt, mert ugye dolgoztunk másfél napot, mire vissza tudtunk állni, mert volt jó mentés, és a jó mentésből vissza lehet állni, és néztük, és ott is a portás bácsi ott nézegetett, épp passziánzott, egyszer csak felugrott egy ablak, ahogy ti is mondtátok, valószínűleg kártékony futtatja? Yes. És onnantól kezdve már is indult, úgyhogy ugye minden rendszerben itt is a leggyengébb láncem az ember, ezeket nem lehet kivédeni. És ugye van, amikor a jót szolgálja, hogy fölhívja a figyelmedet egy hibára, de van, amikor az emberi megszokás, az a next finish, abból meg van egy ilyen probléma. Nagyon érdekes területre és egyben a szabályozás összemosva a mindennapokkal. Engem hétvégén hívtak ugyanígy fel, hogy bekaptuk a kriptovírust, és hogy mit lehet csinálni, és mondtam, hogy hát a rendszergazdátok azt mondta, hogy van mentés. Igen, azon a gépen. Azt gondolom, hogy ebből a szempontból próbáljuk egy picit megközelíteni, és újraértelmezni a hallgatóknak ezt a NIS2-t. Egyet tudtok-e érteni azzal, hogy a NIS2-nek a kockázatelemzés felkészítési része az egy tükör? Igen, az egy nagyon zord tükör és fájdalmas tükör tud lenni mindig. Mert ugye mi nagyon sokszor, én legalábbis személy szerint nagyon sokszor találkozok, hogy olyan hiányosságok vannak, hogy egyszerűen nem tudjuk elképzelni. Elavult régi eszközökön és régi szoftvereken futtatunk olyan rendszereket, amiben már 1000 éve nincsen támogatottság se, már csak az ismeri, aki tényleg ennek a hekkelésével foglalkozik, és nem foglalkoznak fel az emberek egészen addig, amíg oda nem jön egy ilyen NIS2 kockázatfelmérés, és azt mondja, hogy hopp, itt vannak ezek a pontok. Igen, ez a nagyon vicces, amikor mi a baj? Hát az a switch, az a baj. De hát ez már 12 éve működik, tök hibátlanul. Tehát mivel a baj? Semmi. Ugye? Mit gondoltok, hogy egy stratégiai tervezésben, akkor, amikor egy vállalatvezető vagy egy gazdasági igazgató tervez, elmegy hozzátok a Deltához, és mi az, ami időtávban gondolkodjon egy ilyen eszközzel? 3 év, 5 év? Mit javasolnátok? Hogy készüljön föl? Itt van ez a NIS2. Elmegy hozzátok. Mi az 5 dolog, amit mindenféleképpen nézzem meg NIS2-től függetlenül is? Mentés, a legelső. És ne az, hogy van a mentés, mert mindenki azt mondja, hogy nálam van mentés. Mindenhogy mentek. Próbáltál már belőle visszaállni sikeresen? Igen. Próbáltál visszaállni? Volt olyan 10 éve ment a mentés, nem tudtunk visszaállni belőle, tehát kuka volt az egész mentés.
A másik, hogy tényleg azok, amit István is mondott, hogy azok az eszközök, a hálózati eszközök például, ugye azok a belépési pontok, mondjuk egy tűzfal. Egy belépési pont lehet egy tűzfal, hogy azok aztán frissítve vannak-e, karban vannak-e tartva. Vagy megfelelően vannak-e a hozzáférések kialakítva, mert nagyon sokszor jön velünk szembe az is, és hallhattatok ilyen nagyobb belesésekről is, hogy adminnal be lehet lépni eszközre, akkor adminisztrátor, meg passzfölda jelszó, és tudom, hogy ez triviális, de higgyétek el, hogy van. Van. Mert az a legegyszerűbb. Beállítottuk, és kész, az úgy van. Üzemeltetés szempontjából? Multifaktor? Úristen, de hol kezdjem? Az az igazság, hogy nagyon sokszor még egy egyszerű eszköz vagy szoftverleltás sincs sok ügyfélnél. Gyakorlatilag nem létezik az incidenskezelés. Ugye a különféle leltárak. Gyakorlatilag tehát nem tudjuk, hogy mink van, nem tudjuk, hogy mennyi ideje, nem tudjuk, hogy milyen állapotban van-e rá bármilyen támogatás, egyáltalán hány ezer éves a szoftver rajta. BCM például, vagy alapvetően ugye a különféle mentési rendszerek, illetve maguk a mentések egyáltalán létezik-e, van-e, vagy rendszeresen felülvizsgált policy alapján működik-e. Megfelelő módon, például 3-2-1 kialakítású mentőrendszert ezt fejtsd használom. ki, kérlek szépen, jó? Tehát, hogy mit értünk 3-2-1-en. Nem nekem, meg nem... Ennek László szakértő, ezt már Ne, én vagyok a szakértő. szakmailag ki is fogja fejteni. És ugye azóta már változott, mert ez már 3-2-1-1 lett, ugye? Igazándiból ugye van az, hogy legalább háromfélét kell csinálni, legalább 2 különböző lokációra, egyet off-site-on, és most már szokták azt is kérni, hogy ami egy ilyen elterjedt, hogy egyet egy immutable helyen, ami azt jelenti, hogy olyan helyen menteni, hogy azt a targetet, azt csak írni lehessen, vagy csak olvasni lehessen, és írni meg csak adott időben írhassa maga az eszköz, amire be van rakva. Úgyhogy igen, ez a 3-2-1-es szabály, 3-2-1-1-es szabály most már. Ugye, és akkor nem beszéltünk még például a MFA-ról, amit említettél, illetve például ott van a szolgáltatás fiókoknak a felügyelete. Tehát ott általában nagyon sok helyen tragikus helyzeteket tapasztalunk. Ezt fejtsd ki kicsit, kérlek, jó? Tehát, hogy mit értünk ezzel alatt a szolgáltatás fiókok alatt? Hát ugye rengeteg olyan informatikai szolgáltatás van, ami gyakorlatilag valamilyen technikai user neve alatt működik, és ezen technikai usereknek a beállításai mondjuk úgy még el sem érik sokszor szigorúságukban, még a standard felhasználói fiókoknak a szigorúságát sem. Tehát például egyszerű jelszavakat használnak, vagy egyszerűen nem jár le a jelszó, és a többi, és a többi. Az a kedvenc, van jelszavunk, és mi van benne, meg soha nem jár le. Hát milyen jelszó policy van, semmilyen nincsen igazándiból. Hogy az embereket a komplexitástól is ki vannak egy kicsit borulva, hogy úristen, ez nekem plusz tesz bele, de minél komplexebb egy jelszó, annál nehezebb kipörgetni, vagy kitalálni. És a jelszavak helyett megítélésetek szerint mi a következő, amikor biometrikus azonosításról mi a véleményetek? Ha be tudja valaki vezetni az új lenyomatolvasót, akkor érdemes neki bevezetni? Én őszinte leszek hozzátok, én nem annyira vagyok ennek a biometrikus azonosításnak a pártján. Nekem voltak vele rossz tapasztalataim. Én azt mondom nektek, hogy az MFA az, amit, vagy ez az SSO-s bejelentkezés igazán, bármilyen másik alkalmazással, vagy applikációval, hogyha bejelentkezel, azt én sokkal előnyösebbnek részesítem, mint azt most, hogy neked biometrikus legyen. Inkább egy tokenizáltak, ugye van most már nagyon sok olyan lehetőség, hogy lehúzol egy kártyát, ami a te nevedre van, kiállít a személyszóval, lehúzod, identitásodat ő fogta, behitelesítette, és onnantól kezdve el tud érni az erőforrásokat. Most gondolom, nekem hogy volt kellemetlen, hogy megmosta az ember a kezét, vagy valami történt vele, akkor már nem lehetett belépni, akkor már más kellett csinálni. És én nem vagyok abban se biztos, hogy jelen pillanatban ezek a mobileszközök, amik nekünk is vannak, egy jó kis AI-jal megtámogatva nem lesznek arra képesek, hogy mondjuk az arcunkat oda hazudják bárhova. Van minden műsornak egy olyan része, amiben az embert az informatika mögött kell, hogy megfejtsük, és ez Személyi László podcaster társamnak köszönhető ez a kérdés, amit ma föl fogok nektek tenni. Mi az, amit gyűjtötök? Hát, hogyha nekem a páromat kérdeznétek, akkor ő azt mondaná, hogy hasonlítok egy ilyen horgászbolthoz, mert én ugye a horgászfelszereléseket gyűjtöm, ugye nekem az egyik ilyen hobbim, amiben ki tudok kapcsolni és teljesen el tudok engedni, az a horgászat.
Ha engem kérdeztek, akkor meg a kék foltokat, mert én amellett, hogy ugye IT biztonsággal foglalkozom, én szeretek küzdősportokkal is foglalkozni, és ugye a heti rendszeresség miatt mindig szerzek magamnak egy pár kék foltot, úgyhogy ez a két dolog, amit én nagyon-nagyon szívesen gyűjtök. Köszönöm szépen. Amit én még látok, és ami szerintem az Istvánnak a mondandójából kimaradt, az az úgynevezett shadow IT, és ez mindenki egy ilyen, van ilyen is, meg persze nem foglalkozunk vele, de nagyon sokszor nem tudjuk azt, hogy milyen eszközök vannak még a rendszereinkben, amiről nem tudunk, milyen olyan egyéb alkalmazásokat használnak a kollégáink, és ez most nem azért a kollégánkat bántva, amiről nem tudunk, vagy nem is lenne engedélyezett. Tehát volt az a befalazott számítógépnek a sztoria, nem tudom, hogy az megvan nektek, hogy meséld el. Dolgoztak benne egy irodában, és akkor nem tudták, de valami minden egyes hónapban lefuttatott egy skriptet, ami elrendezgetett mindent. És akkor a falba találtak egy kábelt, amikor azt a kábelt elvágták, akkor onnantól kezdve ez megszűnt, és nagy katyvaszt az egész. És akkor egy bontásnál derült ki, hogy ott porosodott egy gép egy switch-el, ami már mindenki elfelejtett, mert senki nem is tudta, hogy ott van, de azon futott egy skript, ami 20 éve csinálta ezt a mindennapos rendezgetést, csak mindenkinek egy megszokott dolog volt. És a végén ugye arra akarom felhívni ezzel a figyelmet, hogyha megvannak azok a szoftverek és azok a technológiák, amivel folyamatosan tudod figyelni legalább a saját kicsi infrastruktúrádat, hogyha Pistike behozott és bedugott egy gépet, akkor kapja róla értesítést, vagy egyből ne férjen hozzá mindenhez. És az mind ilyen szabályozással, meg ezekkel a szoftverekkel, amit mi is kínálunk, ezeket meg lehet csinálni, meg lehet ezeket föl lehet deríteni őket. És ugyanígy van megoldásotok Shadow AI-ra is? A Shadow AI az egy nagyon jó dolog, ugye egyre az AI szabályozásnak kell majd mindenkinek előbb-utóbb megfelelnie, mert ugye ezen is gőzerővel dolgoznak, de van is már rá szabályozás, meg rendelet. Nagyon sokszor beszélgettem Tivadar kollégámmal erről, hogyha most beraknak elém egy képet, vagy valamilyen algoritmussal azt megnézni, és akkor kideríteni, hogy az most AI generált-e, vagy nem. Tehát AI-jal harcoltatni, az ugyanolyan, mint amikor azt mondod, hogy most már AI-jal hackelnek, és akkor a védekező oldal is egy AI-jal próbál meg védekezni. Ez szerintem egy ilyen, jelenleg még, én úgy gondolom, ez egy nagyon nehezen megfogható dolog. Mit gondolsz erről? Visszatérnék egy kicsit még az előző témára, a biometrikus azonosítás, meg a különféle rendszerek összekötése ebből a szempontból. Jó, tehát elmondtuk, hogy MFA. Multifaktoros. Tehát alapvetően szerintem az teljesen rendben van, hogyha a különböző típusú, különböző alapon működő azonosítási metódusokat használjuk és keverjük. És ez a legfontosabb, hogy persze tök jó a biometrikus, én tökre megbízom benne, de ne felejtsük már el, hogy amellett azért kéne valami más is. Jó? Tehát, hogy például maga az eszköz, és ugye az eszköz is felhasználó, mint együttes identitás igazoló faktor alapvetően az már kettő. Ugye? Tehát persze a telefonom az nálam van, én tudom csak feloldani, hogy tudom feloldani, ugye az arcommal. És akkor plusz még egy jelkódot meg kell adnom ahhoz, hogy mondjuk beautentikáljak valahova egy valamilyen autentikátor alkalmazás segítségével. Tök jó, kapásból 3 faktort használtunk. Ugye egy fizikai eszköz, egy valamilyen biometrikus azonosítás, és ugye egy valamilyen kódalapú dolog. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon hatékony módszer tud lenni. Főleg úgy, hogy tényleg most őszintén ki az, aki nem hordja magánál ilyen nappal a mobilját. Főleg amikor mondjuk munkába megy. Én mert néha otthon hagyom, és akkor vissza kell fordulnom félúton, aminek nagyon örülök, de történt ez ma reggel például, de alapvetően ugye, ha megpróbáljuk végig gondolni, hogy persze akkor ugyanezt az azonosítási metódust használom, mondjuk ahhoz, hogy munkavégzés céljából, például home office-ból ezek a céghez. Ugyanezt használom, amikor például be akarok menni, és a beléptető kapu előtt lehúzom nem a kártyámat, hanem mondjuk a telefonomat. Tehát azzal azonosítom magam szintén. Tehát én azt gondolom, hogy nem feltétlenül rossz se a biometrikus azonosítás, mindenféleképpen jó, hogy multifaktoros, tehát többfaktoros legyen, és nagyon jó, megbízható integrációt lehet akár egyetlen eszközbe elvégezni, és nagyon szerteágazó rendszereken. Tehát szerintem ez egy nagyon jó dolog, és nagyban növeli egyébként az embereknek a biztonsági érzetét.
A másik oldalról viszont, ha valaki eltulajdonítja és magáévá teszi ugye az én eszközömet, olyan szempontból is, hogy feltöri, meg tudja hackelni adott esetben, akkor képes lesz vele ugye ugyanezeket a dolgokat művelni, mint én. Nem, mert hogy több faktoros az autentikáció. Tehát kell valami internalizálandó tudás az ő buksijába, és akkor majd az alapján fogja tudni használni az eszközt. Ezért mondom, multifaktor. És a biometrikus azonosítással keverve viszont ez tök jó tud lenni. Úgyhogy én nagyon megbízom benne. A Shadow AI-jal kapcsolatban szerintem ez a legnagyobb kihívás, hogy mivel folyamatosan változik, ezért a változási ciklusát csak követni lehet, nem lekövetni lehet idővel, nem pedig valahol megelőzni őt, pedig ugye a valós védekezéshez a megelőzés szükséges. Szuper. Bocsánat, az AI-hoz kapcsolódóan, én amit még látok, és így beszélgettem sok nálam okosabb emberrel, hogy az AI-nak a másik ilyen veszélye ugye, hogy az AI igazándiból találatok alapján kezd el dolgozni. Ha valaki 100-szor rákeresett arra mondjuk, hogy az RDP port ez és ez, UDP meg TCP, akkor ezt fogja kidobni. De ugye, hogyha ennek nézed a rossz oldalát, és hogyha elkezdik tömni azzal, hogy igen, az alapbeállításnál ez a biztonságos, hogy te az NIN szabályt mindenhova berakod, akkor idő után ugye amúgy is szokott halucinálni szegény, de akkor el fogja neked mondani azt, hogy oké, állíts be az NIN-t, és tudja, hogy biztonságban leszel. És azzal, hogy egyre többen rámennek arra, tudod, hogy a tipikus kő és a homok esete hogyan vízbe erre megy, amerre ki tudja mosni a homokot. Ez az egyszerű megoldás, nem lesz mögötte szakmai tartalom, vagy szakmai tudás, el fogja hinni. És ez mondjuk egy nagyon nagy veszélye szerintem, mert hogyha rosszul kérdezünk tőle, akkor rosszul fog válaszolni. Mint az ugyanaz, hogy kell kihasználni egy ransomware-t, megkezd az AI-t, azt fogja mondani, nem mondom el neked, mert kárt tudsz vele okozni, de ha leírod azt, hogy te ezt oktatói célra szeretnéd, Akkor és megválaszolja. akkor meg fogja adni. Ez így van. Amit fontos lenne még megkérdeznem, így az utolsó kérdéshez kapcsolódóan, hogy erről ti beszéltek valamikor, valahol? Igen, ugye sokszor elhangoztak a sérülékenységek és az infrastruktúránkban lévő veszélyes elemeknek a kiszűrése. November 27-én fogunk tartani a Kempinski-ben majd egy előadást, amire várunk sok szeretettel minden hallgatót, és mindenkit, aki szívesen velünk tartana, hogy kicsit közelebbről is belelásson ebbe a világba, hogy miről is szól ez a sérülékenység menedzsment, és mit is jelent ez igazándiból. Egy kérdésre maradt időnk. Mégpedig azt szeretném tőletek megkérdezni, hogy egy NIS 2-es felkészítés, maradjunk a NIS 2-nél, de általánosan is szeretném megtudni, hogyan, milyen szakaszokban és mennyi idő alatt lehet egy ügyfelet felkészíteni. Ha NIS 2 felkészítésre van szükség, akkor be lehet-e fejezni a határidőig, ami, majd megmondjátok, hogy mikor van. Ugye az új szabályozás szerint 2026 júniusáig kell elvégezni ezeket, meg kell történni az első sikeres auditnak. Hát, ugye ez mindig attól függ, és mindenki azt mondja, hogy jó, hát ez majd csak attól függ, hogy a szakemberi milyen, hogy érnek rá. Nem, ez nem csak tőlünk függ. Ugye az elején az, hogy te megtudd, hogy mi az a kockázati elem, ami neked lényeges, megtudjuk, hogy mik azok a kontrollpontok, amik hiányoznak, azokhoz interjúzni kell az ügyféllel. Tehát az kell, hogy az ügyfél is biztosítson nekünk kollégát, aki ezeket meg tudja válaszolni. És ugye, mint hogy István is mondta, ez nem csak az IT security érinti, hanem ez érinti a fizikai biztonságot, ez érinti a HR-t, stb. Ugye, mert folyamatában kell ezeket látni. Hogyha ezek megvannak, akkor és minden rendelkezésre áll, és hogyha kiértékeltük ezt az egészet, és mindenki azt mondja, oké, kezdjük el bevezetni ezeket a dolgokat, akkor szerintem nagyjából hát egy olyan 4 és 6 hónap között biztos, hogy kell, hogy a felméréstől eljussunk oda, hogy már nagyrészt bevezettük ezeket a megoldásokat, és elkezdjük őket használni. De ugye itt is ott van az a tényező, hogy amit mondtam neked, hogy ha megvan az elemzés, azt jó ki kell értékelni, arra kell, föl kell raknunk egy cselekvési tervet, és utána abból viszont az eszközöket nagyon sok mindenkinél van rengeteg minden, ami már most is működik, és alkalmas lenne arra, hogy te megfeleljél bizonyos pontoknak. De amikor be kell vezetnünk egy új szoftvert, gondoljatok csak bele, hogyha egy MFA-t, amit István mondott, megpróbálsz rávetíteni 100 emberre, akiből megtalálható a 20 éves Ricsikétől
egészen a 65 éves Marikáig mindenki, akinek lehet, hogy nyomógombos telefont is kell cserélni, mert neki még az volt. Tehát mindenre kell számolni egy bevezetési időt is, én szerintem, meg egyáltalán, amire ezt leoktatod, és megtanulnak az emberek együtt élni vele. És erre elég 6 hónap? Én úgy gondolom, hogy igen, erre elég 6 hónap, de ugye, amit mondtam neked, ez abban az esetben elég, hogyha rendelkezésre állnak azok az eszközök és azok a pontok. Tehát az nem fér bele, én szerintem, hogy beregisztráltatod magad egy auditra mondjuk márciusra vagy áprilisra, teljesen mindegy, és akkor odamész bármelyik integrátorhoz, most nem csak a Deltáról beszélek, hogy szia, van 1 hónap, be tudnál vezetni nekünk 1 hónap alatt mindent, mert olyan nincs. Tehát az, amikor megvan, meg kell tervezni, és el kell akkor határozni, hogy igen, én ezeket szeretném megcsinálni. Igen, én egy siámrendszert szeretnék kialakítani. Ez mind olyan, ami beleférhet abba az esetben, hogyha nem azt csináljuk, mint ami szokott lenni, hogy a legutolsó pillanatban akarom el. Nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottátok velünk ezeket az információkat.